Radnóti naplója 1942. május 17-e. Hogy is kezdjem? Szobán falán három családi kép van, három fényképmásolat. Barabás egyik meglehetősen ismeretlen arany festményének másolata, ugyanerről a festményről külön a fej, és egy festmény másolata az öreg kazinciról. A kazinci képről csak nem mindegyik látogatóm, de az aranyról is sokan megkérdezik, a nagybátyád? Vagy a rokonod? Igen, felelem ilyenkor. Arany és kazinci. S valóban nagy vagy déd nagybátyái műk. és rokonom a hitét váltó Balassa, az evangélikus Berzsenyi és Petőfi, a kálvinista Kölcsei, a katolikus Vörösmarti vagy Babics, avagy a zsidó Szépernő vagy Füstmilán, hogy közelebb jöjjek. És az ősök, a berzsenyi szemével látott Horácius épp úgy, mint a zsidó Salamon. A zsoltáros Dávid király, Ézsajás vagy Jézus, Máté vagy János, stb. rengeteg rokonom van. De semmi esetre sem csak Salamon, Dávid, Ézsajás, Szépernő vagy Füst. Ezt így érzem, és ezen a belső valóságon nem változtathatnak a törvények. Zsidóságomat sohasem tagadtam meg. Zsidó felekezetű vagyok ma is, de a vallásra nem neveltek, nem szükségletem, nem gyakorlom. A fajt, a vérrögöt, a talajgyökért. Az idegekben remegő ősi bánatot baromságnak tartom, és nem szellemiségem és lelkiségem és költőségem meghatározójának. A zsidóság életproblémám, mert azzá tették a körülmények, a törvények, a világ. Kényszerből probléma. Különben magyar költő vagyok. Rokonaimat felsoroltam, s nem érdekel, hogy mi a véleménye erről a mindenkori miniszterelnöknek. Kitagadhatnak, befogadhatnak. Az én nemzetem nem kiabál le a könyvespolcról, hogy marsbüdös zsidó. Hazám tájai előttem, a bokor nem tép rajtam külön nagyobbat, mint máson. A fa nem ágaskodik lábújhegyre, hogy ne érjem el gyümölcsét. Ha ilyesmit tapasztalnék, megölném magam, mert másként, mint élek élni nem tudok, s mást hinni, és másképp gondolkodni sem. S ha megölnek? Ezzel ez sem változtat. Nem tudhatom. Nem tudhatom, hogy másnak egy tájék mit jelent. Nekem szülőhazám, itt te lángoktól ölelt kis ország, messzeringó gyerekkorom világa. Belőle nőttem én, mint a törzsből gyönge és remélem testem is majd e földbe süpped el. Itthon vagyok. S ha néha lábamhoz térdepel egy-egy bokor, nevét és virágát is tudom. Tudom, hogy merre mennek, kik mennek az úton, és tudom, hogy mit jelenthet egy nyári alkonyon a házfalakról sorgó vörös fájdalom. Ki gépen fölébe, annak térképe, táj, s nem tudja, hol lakott itt. Vörös Marti Mihály. Annak mit rejtett térkép? Gyárat, s De nékem szöcskét, ökröt, tornyot, szelít tanyát. Az gyárat lát a látsőn és szántó földeket, még én a dolgozót, ki dolgáért remeg. Erdőt, füttyös gyümölcsöst, szöllőt és sírokat, a sírok közt anyókát, ki halkan sírogat és mi föntről pusztítandó vasút vagy gyárüzem, az bakterház. És a bakter előttás üzen. Piros zászló kezében körötte sok gyerek, s a gyárak udvarában gomondor emberek. És ott a park, a régi szerelmek lábnyoma, a csókok íze számban hol mész, hol áfonya. És az iskolában menvén a járda peremén, hogy ne feleljek aznap, egy kőre léptem én. én itt e kő? De föntről E kő se látható. Nincs műszer, melyel mindez jól megmutatható. Hisz bűnösök vagyunk mi, akár a többi nép, és tudjuk, miben vétkeztünk, mikor, hol és miképp. De élnek dolgozók itt, költők is bűntelen, és csecsopók, akikben megnő az értelem, világít bennük, őrzik sötét pincékbe bújva, Míg jelt nem ír hazánkra újból a béke ujja, s folytott szavunkra majdan, friss szóval ők felelnek. Nagy szárnyadat borítsd dránk, virrasztó éji felleg.